Azt feleltem a tanárnak Japánból, hogy én nem ismerem a kótát, de itt van kóta sok. Akkor nem probléma, azt mondta nekem. Nem probléma. Levutok ülve a szobába, 120 néző. Azok mind zenészek voltak, aki 120 néző ember. Azok mind zenészek voltak. Vette a székét a tanár, oda ment a piánhoz, nekem kellett feleljek hangokat, amit ő fogott a pián. Én akkor megijedtem, hogy hol van a kóta itt. Megijedtem. A többi zenészek, már mi 6-an voltunk zenészek. Na, csángálom. Tessék. Pum, pum, pum. Kellett feleljek, hogy milyen hang. Mondtam neki, hogy C. Pum, pum, pum. Do, G. G. Sol major. Sol major. A szol majorból egyből, hogy látta, hogy már kettőt tudtam, pum, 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 fa. Megnézett megint, de úgy folyt a vízrollom, hogy valaki leentött. Egyszer csak csinált egy futamó fogást, kellett felek, akkor B. Pum, fel, megrázza magát, oda is megint. Az egész szállam. 13 éves volt, amikor megkezdtem ezt a Magnó CD után. 5 turnézni volt valahol. Én szeretem, és a CD után rocknője. Akkor tettem magát, hogy erővel. Akkor tényleg kell zenélni biztosan. Aztán megtanultam jól zenélni, és kezdtem is koncertálni erre. És jártam koncertekre, turnékra, de anyuka mellettem volt. Hallom. Malo. Én mikor voltam 6 éves, az én nagytátám adott tett a zenéhez, tanulok meg zenét. Azután elvitt magával már, akkor sok muzsikálás. Aztán én, hogy nem voltam csak 7 éves vagy 8, mikor már 6 éves koromban már elindultam vele, egész 8 éves koromban, mikor álmos voltam, hogy sláp, tette le a kabátját a vénember, egy szegeletbe, vagy kultúrházba, vagy házba.
Akkor már kaptam fizetést. Úgy találkoztunk már Csángadó, járt a testvérem, bátyámmal, Ispányol, Zelmányol. Ő volt a brácsa. És a mi családunk is zenészek voltak, az ő családok is zenészek. Édesapja nem akart, már igen fiatal volt. Még szerettünk egymást. Kiskoromban mentem, már csak 11 évet töltöttem, mikor Csángalóna mentem. Már nem igen. 16 éves, 17 éves, 15 éves. Most már nem mennek ilyen. Sunt mare, mă duc în Italia. Azért már sok a kínlódás. Sok a gyerekeket fel kell nevelni. Én Ferencet 13 éves. 4-et kötöttem. A legelső én vagyok.